Mit vizsgál Jézus az ítéletben? Nem azt kérdezi, hogy hittél-e bennem, hanem úgy éltél-e, mint aki hisz bennem. Azt mondja, igen, van-e második esély? Mit vizsgál az ítéletben? Van-e második esély? Tehát, hogy meghalsz, purgatórium, pokol, bármi, stb. Reinkarnáció, második élet. Mit mond nekünk Pál? Idézzétek az igét. Mit mond Pál? Az igét idézzétek. Ez a 10-es vers. 2 Korintus 5:10. Mert 2x5 az 10. Könnyű megjegyezni. Nézzetek rá az igére, és az ige szavaival válaszoljatok. Van-e második esély ez szerint az ige szerint? Azt mondja nekünk az ige, hogy mindenki megjutalmaztassék azt szerint, amit? Miben? Ebben a testben. Tehát nem a következő testben, ahogy mondják a keleti vallások. Nem a testen kívül, ahogy mondják a kereszténységnek egy nagy ága, ami azt mondja, hogy majd jön a tisztító tűz. Testvéreim, van a Bibliában ilyen, hogy purgatórium? Beszél a Biblia purgatórium? Nem. Nem, és mégis. Hol van a tisztító tűz a Bibliában? Most itt. Így van, pontosan. Ez az élet. Ezt az életet kaptuk, és ebben az életben akar Krisztus akár a tűz által megtisztítani. Azt mondja, megtisztítja Lévi fiait, fényesekké teszi őket, mint az ezüstöt. Jézus ebben az életben akar téged és engem megtisztítani. Most akarja ezt a munkát elvégezni, ez a tisztító tűz. Azt mondja Péter apostol, hogy ne rémüljetek meg a tűztől, amely megpróbáltatás véget támad köztetek, mint valami rémületes dolog lenne. Nem. Védj tőlem tűzben megpróbált aranyat, mondja a Jelenések könyvében maga Jézus. Nincs második esély, ez az életed van. De ebben az életben rengeteg második esély van, ezt azért hagyd mondjam el. Mert amíg ez az élet tart, itt kb. Minden nap egy második esély, nem? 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 Olyan szívesen gondolok erre a történetre, már csak a nevem miatt is. Péter apostolt elhívja az Úr, fog egy nagy adag halat, és azt mondja, hogy gyere, kövess engem, embereket fogsz halászni. Aztán Péter nagyon csúnyán megtagadja, és mi a következő jelenet? Második esély? Megint halat fog. 153-at, és nem szakadozik a háló. Ugyanarra a pontra viszi vissza őt. Testvéreim, ne ijedjünk meg, hogyha az életben rengeteg utóvizsgát kell tennünk, vagy pótvizsgát. Ugye? Ugyanaz a helyzet, ugyanaz a tananyag, de az Úr azt mondja, most másfele indulj. Most ne a magad útján menj, ugyanoda vittelek vissza. És ezért kérdezi Péter, szeretsz engem, miután megfogja a halakat. Ugye? Amíg élsz, van második esély, de az életed után nincs második esély. Azt mondja, az szerint lesz az ítélet, amit ebben a testben tettél, jót vagy gonoszt. A harmadik kérdésem, van-e kivétel, protekció vagy különleges elbánás? Szent Péter a kulcsokkal. Vagy nekem jár az üdvösség, mert presbiter vagyok, püspök vagyok, pap vagyok, stb. Nincs. Azt mondja Pál, a nagy Pál, mindnyájunknak meg kell jelennünk. Mindnyájunknak. Én is, ti is. Ti is, én is. Az Isten törvényszék előtt, az Isten ítélőszék előtt nincs olyan, hogy te gyere előbb, mert te olyan születésű vagy genetikailag, vagy a tisztséged olyan az egyházban, vagy bármi. Az Isten ítélőszék előtt mindenki egyenlő. Ahogy így olvasgatok erről, nekem egyre szimpatikusabb ez az ítélőszék. Tudjátok, hogy miért? Mert igazságos. Mert nem kell attól tartanom, hogy valaki lefizette a bírót. Mert itt a bíró az, aki fizet. Nem kell attól tartanom, hogy a bíró elfogult. Mert mindenkit egyformán szeret. Mindenkivel elfogult. Mindenkiben a jót akarja látni, és a jót akarja kihozni. De egyenlő mértékben. Istennél nincs személyválogatás. De most honnan veszi Pál ezt a jelenetet, honnan veszi ezt a tanítást Pál? Mert állítom nektek, nem a korintusi levélben fordul elő először, hogy mindenkinek meg kell jelenni Krisztus ítélőszék előtt. Mondjátok meg nekem, melyik bibliai szakaszban van ez? Ha használjuk nyugodtan a Bibliánkat, lehet, hogy még sok is. Melyik bibliai szakaszban van az, hogy mindenki megjelenik Krisztus ítélőszék előtt? Segítek, Máté evangéliuma, úgy közelebbi. Máté, legvége, de majdnem a legvége.
Majdnem, 24 után egyel, ugyanabban a beszédben hangzik el, 25. Máté evangélium a 25. fejezete, és onnan a 31. verstől azt mondja, ugye ezt a címet adták ennek a szakasznak, hogy az utolsó ítéletről, tehát ez valójában a juhok és kecskék példázata. És ezt olvasom a 31. verstől, hogy amikor eljön az ember fia az ő dicsőségében, és ő vele mind, kicsodák? A szent angyalok. Meg is állok. Miért kell, hogy az angyalok is jöjjenek? Ők a tanúk. Akkor majd beül az ő dicsőségének királyszékébe. Jegyezzük meg, hogy Jézus ezen a ponton ül be, és a dicsőség királyszékébe ül be, ez fontos lesz, erre még visszatérünk. És elébe gyűjtetnek mind a népek, és elválasztja őket egymástól, miként a pásztor elválasztja a juhokat a kecskéktől. És itt jön, hogy jellemzi a juhokat, és az ő jutalmukat, és a kecskéket is jellemzi, és az ő jutalmukat. Mi a közös a juhokban és a kecskékben? Mondjuk előbb, mi a különbség. Kik a juhok? Akik? Isten népe. Hogyan lehet megismerni a juhokat, azon kívül, hogy szép a bundájuk, meg ilyesmi? Mi a fő jellegzetességük itt az ige szerint? Igen, szelídek azt teszik, amit az Úr akar, éheztem és ennem adtatok, szomjaztam, innom adtatok. Miért nem azt mondja, hogy hittetek? Mit mondtunk az elején? Mert a hit akkor hit, ha cselekszik. És figyeljétek, a hit cselekedetei miben különböznek az érdemszerző cselekedetektől, amiről az ember azt hiszi, hogy ha megteszem, akkor majd az úgy jó lesz. Mi az, ami megkülönbözteti a cselekedetet a cselekedettől, meg képmutatásból is lehet jónak lenni? Ami a szív szerint. Az ige szerint mondjátok meg nekem, itt ebből a példázatból, jó, amit mondatok, de ebből a példázatból mutassátok meg nekem, mi a különbség az Isten előtt kedves, hitből fakadó tettek, és a farizeusok nagy tettei között. Nem tudtuk. Így van. A hitből fakadó cselekedetek, azok nem előre megfontolt, üdvözítő szándékkal véghez vitt cselekedetek. Oké? Nem fogsz úgy beslisszani a mennybe, hogy ez a napi jó cselekedete megvan, X. Ez is, pipa, most már Uram jöhetsz, mert megtettem. Úgy látom, és ha megnézitek a példázatot, úgy tűnik, hogy a juhoknak fogalmuk sincs, hogy ők mit tettek. Beteg voltam, meglátogattatok, hát ez nekem nem rémlik. Éhes voltam, ennem adtatok, ez se rémlik. Nem rémlik. És akkor Jézus azt mondja, hogy emlékezzetek azokra a legkisebbekre. Hát az ott én voltam. Lehet, hogy egy hajléktalanként, lehet, hogy egy idegesítő szomszédként, vagy kollégaként, vagy bármi, ha jót tettél, velem tetted, mert ő az én gyermekem. Érzem az érzéseit, látom a gondolatait, gondom van az üdvösségére, az életemet adtam érte. Ha vele megtetted, velem tetted meg. És tudjátok, itt van a nagy hasonlóság a kecskékhez képest, a kecskékkel. Mert hogy a kecskék se tudják, ugye? Ők csak élték a kis kecske életüket, ugye? Igaz, hogy láttak éhes embereket, de arra nem volt idő, szomjas embereket, de arra sem volt idő. Ugye? Jónak és kecskének lenni úgy tűnik egy nem tudatos dolog. Isten országában nem kerülsz be az ilyen nagy tudatos jó cselekedetekkel, mert az mindig valami fertőzött. A természetes jó cselekedetekkel kerülsz be. És természetesen ebben lehet tudatosság, de tudjátok, amikor jót teszel, akkor az igazi jó tett az nem olyan, hogy az jár a fejembe, hogy most kipipálhatom az Istennél az üdvösségem pontjait. Nem. Természetes módon a jót tenni. Akkor felteszem a következő kérdést. Ezt a szót ilyen bátran használom, hogy természetes. Lehet emberi természetnek természetesen jót tenni? Mit mond nekünk Pál? Mit mond nekünk Pál a Római levél 7. fejezetében? Lehet-e emberi természetnek természetes módon jót tenni? Ez egy határozott és pirossal aláhúzott nem. Azt mondja nekünk Pál, hogy azt cselekszem, amit nem akarok, amit gyűlölöm, azt cselekszem. És megtalálom magamban ezt a törvényt, hogy a bűn megvan bennem, és nem tudok mit tenni ellene. Testvéreim, amikor azt mondom, hogy természetes jó cselekedet, az nem fakad emberi természetből.
hanem mit mond nekünk Péter apostol? Ha megismeritek azt, aki a nagy ígéretet adta, és az ő dicsőségével elhívott, ez Péter apostol 2. levele 1. fejezet 3.-4. vers. Ha megismered azt, aki téged az ő dicsőségével elhívott, ha megismered Krisztust, akkor hatalmas ígéreteket kapsz. És mi ez az ígéret? Hogy téged részesévé tesz az isteni természetnek. Ebben semmi misztikus nincs. Persze láthatatlan dolog, meg az Isten csodája, de olyan értelemben elég megfogható. Tudjátok, hogy miért? Mert amikor valaki természetes módon tesz jót, az egészen biztos, hogy nem ő, hanem valaki más. Az Isten lelke. Testvéreim, ezt szeretném hangsúlyozni, és szoktuk mondani, hogy a mi emberi természetünknek, ugye milyen nehéz jót tenni. Testvéreim, nem nehéz jót tenni, lehetetlen jót tenni. Nem nehéz az Isten útján járni, lehetetlen az Isten útján járni. Emberi természet nem járhat ezen az úton. Szükséged van arra, hogy egy rajtad kívül álló, feletted való erő átvegye a kormánykereket. Őt hívjuk úgy, hogy Szent Lélek. Hogy a lélek átvegye az irányítást, és majd ő teszi. A lélek cselekedjen bennem. Ugye szoktuk is énekelni, hogy Jézus cselekedjen bennem. Miért fontos ez? Azt olvasom Ezékiel könyvében, igen, próbáltam gyorsan mondani a számokat. Igen, Ezékiel könyve 36. fejezetében, amikor az új élet ígéretéről és az új szív ígéretéről beszél, azt mondja, hintek rájuk tiszta vizet, kimosom őket a bűneikből, és adok nekik új szívet, a kőszív helyett hússzívet. Testvérem, az én természetem kőszív. Ugye a gyerekeknek elmondtam a hiszt is, tudod? Nem úgy van, hogy én akarom, levágom magam a földre. Persze, fegyelmezett felnőtt vagyok, de higgyétek el, hogy belül ugyanaz van, mint 5 évesen, vagy 4 évesen. Ha csak nem jön egy rajtam kívül való és felettem álló erő, az Isten lelke, aki a türelem lelke, aki azt mondja, hogy gyere én hozzám, ha fáradt vagy, és majd én nyugalmat adok neked. Ha az isteni természet nem veszi át az irányítást, ami természetes módon kijön belőlünk, abban nincs köszönet. Viszont azt ígéri nekünk az ige, és így folytatom, amit Ezékiel könyve mond, hogy hintek rájuk tiszta vizet, új lelket adok belétek, elveszem a kőszívet a testetekből, és hússzívet adok nektek. És hogy folytatja is, azt művelem, én művelem, mondja az Úr magáról, én művelem, hogy az én parancsolataimban járjatok. Testvéreim, ez különbözteti meg a farizeust a hívőtől. A farizeus azt mondja, majd én megtartom a törvényt. Látjátok, milyen szép vagyok? Véres a fejem. Tudjátok, hogy a farizeusokat véres fejűnek hívták. Tudjátok miért? Nem hallottátok ezt? Nem baj, most már hallottátok. A farizeusokat úgy hívták, hogy véres fejek, mert annyira alázatosan lehajtott fejjel jártak, hogy sokszor lefejeltek dolgokat, szó szerint. Szó szerint. Annyira mutatták, azt mondja, ezért mondja Jézus ilyeneket, hogy ha adományt osztasz, ne kürtöltess magad előtt. Miért? Mert minden a figyelemfelhívásról szólt. Arról, hogy rám figyeljetek, nézzétek, milyen szent vagyok. És tudjátok, amíg a tanítványokban ez a vita volt, hogy ki a nagyobb, addig az Úr nem tudta azt a munkát elvégezni velük. Ezt jelképezi, hogy az első halfogásnál szakadozott a háló. De a másodiknál kiemeli János evangéliuma, hogy noha ennyi hal volt, nem szakadozott a háló, mert Péter már semminek tekintette magát, János már semminek tekintette magát. Megszűnt az a vita, hogy ki a nagyobb. Csak egy kérdés volt. Mikor látom őt? Láthatom-e őt újra? Tényleg feltámadt? Hol van? Hol találom meg őt? Péterben csak egy kérdés volt, vajon meg tud nekem bocsájtani ezek után? Látjátok, már nem az a gondolat, hogy most ki a nagyobb. A tanítványoknak sikerült leszakadni erről az útról, ami a farizeusok útja volt. Az igazi, természetes jó tettek csak ezután következtek, amikor a Szentlélek átvette az irányítást. Amikor már nem a mennydörgés fiai, ugye ez volt a természetük, ez a természet, nem mennydörgés fiaiként nyilvánultak meg, hanem mint Isten gyermekei. Azt mondja, ugyanez a tanítvány, akit úgy hívtak, hogy mennydörgés fia, Boanergész, ez a János, azt mondja, gyermekei, most Isten gyermekei vagyunk, és még nem tudom, hogy mik leszünk, de tudjuk, hogyha kiderül, hasonlókká leszünk hozzá. Mennyire más ez a János, nem? Ugye mennyire más? Mert egy rajta kívülvaló,
felette álló természet átvette az irányítást. Átadta végre az Istennek a kormánykereket, mert az ő gondolatai magasabbak. Jézus önmaga elé állítja a népeket. És az egyik oldalon fognak állni, a bal oldalon a kecskék, a jobb oldalon a juhok. A juhokat behívja az ő országába. De mikor játszódik ez a jelenet? Ahogy kezdtük, hogy amikor majd eljön az ember fia dicsőségben, és beül a dicsőség királyi székébe, vele jönnek az angyalok, a tanúk. Mikor játszódik ez a jelenet? Mondjátok el nekem. Jézus második eljövetelekor. Tehát Jézus az ő második eljövetelekor mit csinál? Beül a dicsőség királyi székébe. Testvéreim, Jézusnak a királyi széke nem dicsőséges már most is? Érdekes, akkor miért mondja azt, hogy ekkor ül be a dicsőség királyi székébe? Aha. Ekkor választja el a juhokat a kecskéktől. Köszönöm, ez jó ötlet. Ekkor választja el a juhokat a kecskéktől, és ekkor jön az, hogy átveszi az uralmat, ugye? Gyakorlatilag ekkor kezdi meg az uralkodását, pontosabban nem ezen a ponton, hanem egy picit korábban. És azt mindjárt megnézzük az igéből. De ennyit láthatunk, hogyha ő beül a dicsőség királyszékébe, akkor ezek szerint valami más helyen ült eddig, igaz? Mit olvasunk Jézus királyi székével a zsidókhoz írt levél 7. fejezetében? Vagy 4. Lehet, hogy nem rosszul mondom. Keressük meg együtt. Zsidókhoz írt levél 4. fejezet 16. verse. Zsidókhoz írt levél 4. fejezet 16. verse. Amikor Jézus beül a dicsőség királyi székébe, akkor ott vannak a juhok és kecskék, és pont. Viszont szerencsére, óriási szerencsénkre van egy másik szék. Így van, járuljunk azért bizalommal a kegyelem királyi székéhez, hogy irgalmasságot nyerjünk és kegyelmet találjunk, alkalmas időben való segítségül. Testvéreim, mi ez az alkalmas idő? Honnan tudjuk, hogy a most? Jól mondod, most. Onnan, hogy erről szól az egész fejezet, a 4. fejezet. Zsidókhoz itt 4. fejezete idézi a 95. Zsoltárt, hogy ma, ha az ő szavát halljátok, ne keményítsétek meg a szíveteket. Ma van ez az alkalmas idő. Jézus azt mondja, ma van az üdvösség napja, ma gyere. Jézus a kegyelem királyi székében ül, és várja, hogy elé megy. De történik valami mozgás a mennyben. Valami történik a mennyben, Dániel könyve 7. fejezete szerint, mert ha belegondoltok, ez egy elég érdekes jelenet itt még egy kicsit Máté 25 képeinél maradva. Jézus eljön, és azt mondja, jó kecske, nem mutogatok direkt, jó? Tehát, de el tudjátok képzelni, kiválogatja, jó? És senki ne érezze, hogy kecskéként mutogatok rá. De Jézus rámutat, jó kecske, te balra, te jobbra, te balra, te jobbra. Jézus úgy jön, mint aki pontosan tudja, hogy ki a juh és ki a kecske. De mégis azt mondja, hogy mindenki megítéltetik azt szerint, amit cselekedett. És Jézus már késztényként mondja, hogy ti azt csináltátok, hogy engem megetettetek, ti meg nem. Ti meglátogattatok, ti nem. Ti eljöttetek, ugye? Innen adtatok, ti nem. Mintha Jézus mindent tudna. Hát ez így rendben is van, ő mindent tud. De ha Jézus mindent tud, hiszitek, hogy Jézus mindent tud? Én is hiszem. Akkor minek az ítélet? Mielőtt megszülettem, már tudta, hogy üdvözülni fogok-e, csak még nekem nem mondta meg. Nem mondta meg? De, megmondta. Azt mondta, hogy azt akarom, hogy üdvözülj. Azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön. De figyelj, nincs konkrét kijelentésem, hogy ezen és ezen a napon Erdődi Péter így és így fog üdvözülni. Mert ezen a napon nem jelentette ki úgy előre a jövőt. Az ígéretet adta, amiben te hihetsz, reménykedhetsz, és a reménység nem szégyenít meg. De figyeljetek, nem látom azt ebben a történetben, hogy Jézus úgy átgondolná a dolgokat, hanem tudja. De akkor miért beszél a Biblia ítéletről? Figyeljetek, és ezt szeretném, hogyha jól megjegyeznénk. Mert az egész Biblia arról szól, ez az egész könyv arról szól, hogy azt a képet, ami az Isten képe, helyreállítsa a szívünkben. Ez a Biblia feladata. Mit akarok ezzel mondani?
ha ezen a ponton mellélősz, egy másik Istent fogsz látni. És tudod, hogy miért? Ha Isten mindent tud, akkor nincs szüksége ítéletre, mert benne van az ítélet. Ugye? Ő pontosan tudja. Képzeljétek el, hogy Isten azt mondja, hogy na jó, akkor Mercy, juh, András, juh, Péter, kecske, kész, pipa. Pont a mondat végén. És akkor ti besétáltok a mennybe, és azt mondjátok, hogy hú, ez félelmetes volt. Mi lesz a következő? Az angyalok is csendben vannak, mert azt mondják, hogy nem tudjuk, ő tudja, ő a szívek vizsgálója, jobb, ha csendben maradunk. Isten nem így működik. Isten nem önkényes. A Bibliában elejétől végig ilyeneket olvasok, figyeljetek, ilyeneket olvasok, a mindentudó Isten lejön, és azt mondja, el akarok menni Sodomába megnézni. Meg akarom tudni, hogy mi van ott, mert hallottam a kiáltást. Hát de Uram, nem tudod pontosan? Hát az összes szívet vizsgálod. Nem, magával visz még 2 angyalt. Sőt, igazából, ha emlékeztek a történetre, az angyalok mennek, ő marad még Ábrahámmal beszélgetni. Miért mond ilyeneket az Isten, hogy tudni akarom? Miért mond ilyeneket az Isten, hogy ne mondd az angyal előtt, hogy tévedésből lett a dolog, mert ugye az angyal, miért az angyal? Miért nem azt mondja, hogy az Isten előtt? Miért jönnek el az angyalok? Mert ők a tanúk. Testvéreim, mi egy olyan országba fogunk hamarosan belépni, ha eljön az Isten országa. Hogyha Jézus eljön a földre, és elvisz minket innen, ha eljön a második advent, egy olyan országba fogsz belépni, ahol a király, a kormányzó, a vezető teljesen nyílt. Mindent pontosan megmutat neked. A Biblia egyenesen ezt mondja, ítélők ülnek le, és kinyílnak a könyvek. Ha azt mondod, hogy Isten úgyis mindent tud, és az ítélet csak az övé, akkor abban benne van az is, hogy egy olyan istenképed van, aki önkényes. Márpedig az én Istenem nem önkényes, a Biblia Istene nem önkényes. Leülteti az angyalokat, sőt, azt mondja Jézus a tanítványoknak, hogy ti is le fogtok ülni velem együtt. A Biblia azt mondja nekünk, hogy a történelem végén ítélet folyik a mennyben. Nézzétek velem, Dániel könyve 7. fejezetét idézem. Dániel könyve 7. fejezete végig szalad az emberi történelmen, Babilontól kezdve egészen Jézus második eljöveteléig, és végül a végső kárhozatig. Ami Jelenések könyvéből derül ki, hogy ez már az 1000 év vége, a harmadik eljövetel. És Dániel könyve 7. fejezetében azt olvasom, hogy amikor ennek a földi történelmnek eljön a vége, a nagy birodalmak váltják egymást, ugye ezt Dániel könyve azonosítja, hogy itt a jelképek mind valójában birodalmak, tehát nem a fantáziámra van bízva, Dániel könyve leírja, hogy ezek birodalmak, egymást követő királyok. Sőt, ha a 8. fejezetet mellé teszem, még az országokat is azonosítja. Ugye Babilon volt az első, ezt már a 2. fejezet azonosítja, a 8. fejezetből meg kiderül, hogy utána Médo-Perzsia, aztán Görögország jön. Aztán utána egy olyan hatalom, amit a vas jellemez, aki tanul történelmet, tudja, hogy ez? A Róma, a vas Róma. Ezért vannak a bibliakritikusok nagyon nagy bajban Dániellel, mert nem tudod olyan messze tenni a történelemben, pontosabban olyan közele hozzánk, hogy ne derüljön ki még ekkor is, hogy ez bizony profécia és előre lett megírva. Testvéreim, én mélységesen hiszem, hogy Dániel könyve akkor lett leírva, amikor Dániel írta le. Nem pár száz évvel később. Már csak azért is, mert ez az 500-as években íródik, és a 200-as években már ott van az Ószövetség lefordítva görögre. És akkor még a rómaiak nincsenek annyira a porondon, ugye? A Rómát, ugye jó, hamarabb megalapították, de még nem beszélünk birodalomról. Ez a könyv viszont beszél Rómáról. A vas hatalom, ami törzúz. Dániel könyve az egyik legizgalmasabb és közben, ugye legizgalmasabb könyv és közben a legerőteljesebb bizonyíték arról, hogy Isten mindent előre pontosan lát. És ebben a könyvben olvasom azt, hogy amikor eljön az idők vége, nézzétek csak, királyi székek tétettek, az öregkorú leült. Ki az öregkorú? Az atya. Mit jelent az, hogy leült? Ezek szerint eddig állt? Nem. Azt mondja, amikor Jézus mennybe megy, hogy ülj az én jobbomon. Jézus ott ült az atyával az ő jobbján. De az atya most leül valahova máshova. És azt mondja, az öregkorú leül, és ott állnak előtte 1000-1000, és ítélők ülnek le, 10. vers, és könyvek nyittatnak meg. Tessék, az atya leül,
és elkezd ítélni. Hát nem az van, hogy ő tudja a szíveket, de csak előhívja az angyalokat, és kinyitja a könyveket, és azt mondja, ez az ember azért fog üdvözülni, mert nézd meg, itt bennem. És úgy is élt. Ez az ember azért fog elkározni, mert nézd meg, mennyi esélyt kapott. Mind le van írva a könyvekben, és nem hallgatott rám. Ott lesz a fáraónak a története, akinek 10-szer Isten 10-szer kegyelmez meg, és a 10-szer gyakorolt kegyelem mit csinált a szívével? Nem valami varázsszó keményítette meg a szívét, hanem a visszavont ítéletek. Mindig akkor keményedett meg. És ott lesz a feljegyzés. Ítélők leülnek, könyvek nyittatnak meg, felírva a fáraó, ki tudja melyik. És átnézi, nem csak az Isten, mert neki nincs rá szüksége. Az angyaloknak van szüksége rá. És azt mondja, hogy amikor ez a jelenet játszódik, 13. vers, láttam éjszakai látásban, hogy az egek felhőiben valami emberfia jött. És ment az öregkorúhoz, és elejébe vitték őt. Figyeljétek, a Biblia nem azt mondja nekünk, hogy itt a történelem vége, és Jézus a felhőkön eljön a földre. Amikor itt a történelem vége, mielőtt Jézus lejön a földre a felhőkön, előbb a felhőkön az Atya elé lép. És ahogy az Atya elé lép, azt mondja, hogy ekkor az Atya ad neki hatalmat, dicsőséget és országot. Honnan ismerős ez a kifejezés? Mert tied az, valaki mondja, az ország, a hatalom és a dicsőség. A mi atyánkban Jézus elismeri, hogy az atyáé az ország, a hatalom és a dicsőség. De a történelem végén az atya azt mondja, jól van, fiam, most odaadom neked. Uralkodj te. Ülj az én jobbomon. Meddig? Amíg el nem kezdődik az, hogy a lábaid alá vetem az ellenségeidet. Uralkodj. Azt mondja, adott neki hatalmat, dicsőséget és országot. És a történelem legvége az, hogy végül minden nép, nyelv és nemzet neki szolgál, de előbb meg kell történni annak, hogy oda áll az öregkorú elé. Figyeljetek jól, és ezek a záró gondolataim, és szeretném, hogyha jól megértenénk, hogy Jézus mit tesz itt. És ez egy nagyon-nagyon hosszú távú kérdéseket nyit meg. Azt mondja Jézus, azt mondja az ige nekünk, hogy éjszakai látásokban láttam, hogy az ég felhőiben valami ember fia jött. Az eredeti nyelvben itt ez a fejezet arámulva. Nem azt olvasom, hogy Ben Ádám, vagyis hogy fia Ádámnak, hanem különös módon azt olvasom, hogy Ben Énós. Ki az, aki tudja, hogy ez az Énós név mit jelent? Azt jelenti ember, de honnan ismerős Énós neve? Sém fia. És azt tudjuk róla, hogy az ő idejében kezdték segítségül hívni az ő nevét. És ez már nekünk egy támpontot ad. Miért kezdték el? Miért Ádám idejében nem hívták segítségül? Ábel idején, ugye? Akit aztán sétváltott. Tudjátok, mit jelent az Énós? Az Ánus héber szó azt jelenti halálos seb. Jeremiás ezt a szót használja, amikor azt mondja, hogy a szív beteg. Mindennél rosszabb az ember szíve. Halálosan sérült. Vagyis az Énós azt jelenti szó szerint, hogy halandó, vagy aki látta a halált. A halandó. Hogyan áll Jézus az Atya trónja elé? Úgy, mint? Igen, ezt olvasom Jelenések könyve 5. fejezetében, hogy a bárány, akit megöltek, már él, mert ott áll, de megölték. Jézus odaáll az Atya elé, amikor elkezdődik az ítélet, és mit csinál? Rámutat a halálos sebeire, ugye? Azt tudja mondani, hogy a véremet értük ontottam. Figyeljetek, az a Jézus, akiben én hiszek, az a Jézus, akit a Biblia mutat be nekem. Tudjátok, mit csinál az ítéletben? Amikor elkezdődik az ítélet, hogy nem az van, hogy odaállít maga elé, ott ül az Atya meg a Fiú a trónon, na fiam, mondjad. Ugye? És akkor a 10 parancsolat minden parancsolatát ki lehet x-elni, mert ezt is megszegted, azt is, kárhozat, kész. Hanem ahogy elkezdődik az ítélet, és neked meg kell jelenned az Isten trónszék előtt, mert az ítéletben az ő trónszék előtt kell megjelenned. Figyelem, még egy jelenettel korábban vagyunk, mint a korintusi levél, ahonnan indultunk. Az ítéletben neked a bíróságon meg kellene jelenned és bűnvallást tenni, ugye? Felmentő beszédet
nem nagyon tudsz mondani, mert nincs. De ekkor, amikor elkezdődik az ítélet, a fiú nem ül tovább az atya mellett, hanem azt mondja, elejébe viszik őt. Tudjátok, mit tesz Jézus az ítéletben? Oda áll az atya elé helyetted. Helyetted. Az a Jézus, aki az életét adta, érted, most az életére, a vérére hivatkozva odaáll az atya elé, és azt mondja, én meghaltam ezért az emberért, én meghaltam Erdődi Péterért, és tedd oda a saját nevedet. Jézus a nevedet viszi az atya elé, és azt mondja, itt állok helyette. Itt állok helyette. Engem már sújtott az ítélet, nem kell, hogy őt sújtsa. Ő elfogadta, hogy én itt állok helyette. És az atya teljes örömmel felment. Téged? Engem. Bárkit, aki hittel megragadja azt a Jézust, aki most ott áll az atya előtt. Úgyhogy így nem nehéz zárásként a kérdésre válaszolnunk, kész vagy megállni Jézus trónja előtt. Tudjátok, hogy miért igen a válasz? Mert ha az ítéletben, ami a Dániel könyve szerint a mennyben zajlik, Jézus ott állt helyetted, akkor az ítélet kihirdetésekor, ami viszont a jók és kecskék képe, Máté 25, mikor Jézus eljön, és azt mondja Jelenések könyve, hogy az én jutalmam velem van, vagyis az ítélet már véget ért, úgymond, az ítélkezés folyamata, az ítélet hozatal, most az ítéletnek az a része jön, hogy ki hirdetem az ítéletet, akkor kell neked majd ott állnod, de addigra már Jézus fehér ruhája tökéletesen befett téged. Nincs semmi a számládon. Jézus mindent eltörölt. Jézus mindenről gondoskodott. Amikor eljött az ítélet, ott állt helyetted, és ha hiszed ezt, akkor ma is ott áll helyetted. Bátran mehetsz hozzá. Bátran beléphetsz a szentek szentjébe. Oda, ahova senki nem léphet be, ugye, csak a főpap. Te bemehetsz Jézussal. Kinyírt neked a szentély útja. Jézus megnyitotta ezt az utat, és az ítéletben ott van veled. Testvérem, hiszed ezt? Hiszed, hogy Jézus a tökéletes helyettesed? Bíz benne, amit ő elkezdett, azt be is fejezi.